Hogyha megkérdeznél 100 Minecraft játékost, hogy hogyan teszi el az ellenfeleit lábalól, abból 99 ugyanazt mondaná. PvP. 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 Nos, én is már több mint egy éve a PvP-vel foglalkozok, és most mivel már több mint 3 hónapja nem játszottam aktívan a játékkal, ezért gondoltam, hogy kipróbálok valami újat. És ez nem más, mint a trappelés. Aki esetleg nem tudná, a trappelés az az, amikor egy érdekes csapdával ölöd meg az ellenfeledet. És mivel meghívott az egyik barátom az SMP-jükre, hogy jöjjek játszani, ezért gondoltam, hogy megszívetem a szervert brutál sok trappel. És most itt vagyunk azon a napon, amikor először felléptem semmivel a nevemhez írva. Azt a... Aj. Aha. Jó, köszi Bence, imádlak, puszi. Én spawnra fogok base-t építeni. Viszont nem foglak mutatni a sok grindolással, hiszen mindannyian a trappekért jöttetek. Ez itt a fű. NPC-k számára teljesen biztonságosnak tűnik, de valójában mégsem az. Amit most láttatok, az egy flat ground volt. Teljesen kiszűrhetetlen, hogyha jól csalódod az ellenfeleidet, főleg akkor, hogyha egy olyan helyre építed, ahol nem számítanak rá. Az én esetemben ez a PvP aréna volt spawn közepén. És miután megépítettem, kérdezősködtem, hogy akar-e valaki velem PvP-zni az arénában. És pár percre megpillantottam az első áldozatot. Ez biztos valami trükkös dolog. Pali, most figyeld, kidobom a cuccaimat, ha annyira akarod, hogy mi van nálam most. Jó, mehet. De akkor most vegyük úgy, hogy kötöttünk Ájót arra, hogy visszaadjuk a cuccot, Jó. kivéve a pontot, jó? Jó, hát megegyeztünk, mondom. Na gyere, Darius! Na jó, sok szerencsét. Na jó, Mondod? gyere haver szelet. Mi van? Sasi. Ah! Várjatok, bekapcsoltam a kutyasszisztot. Jási! Kiásik amúgy, Pali. Viszont egy gond volt. Resistance elkezdett ásni a trap körül, és így rájöttek, hogy trap van az aréna alatt. Úgyhogy meneküléshez folyamodtam. Jó, én futok, bocsi. Ilyen szólni, hogy és ilyen szólni, hogy egy mészer. Áááá! És felbegyeztünk meg. Jó, de amúgy el kell beegyeztünk meg, tehát nekem mindegy amúgy. Ember ilyen nincs amúgy. Azt a ne! Ne, légy színe, tényleg ne. Pali. Ne! Jó, hát igen, mert most ember. De nincs is, Pali, miről beszélünk? Dehogy is. Ne! De hova ment a Pali? Hallod, Agyi, nekem nem mondja neked, hogy nálad van.
Na hát igen, ez nem sikerült valami jól, de valójában ezen kívül számtalanszor próbáltam már trappeket, és ez miatt már nem követtek sehogy sem a trappek közelébe. Viszont mi lenne akkor, hogyha abba halnál bele, hogyha elmenekülnél? Bemutatom a TNT Decoy 3000-et. Hogyha magam alá ejtem a TNT-t, egyre több fog fölöttem fölrobbanni. És ezt a szerveren fogom használni, hogy bosszút álljak Resistance-en. Ő cseszte szét a trappemet, és ő ölt meg egy 2v2 eventet. Szóval most kérdezheted, hogy hogyan fogom elérni azt, hogy kövessen oda. Hát az a helyzet, hogy amióta csatlakoztam ide, végig duplikált a csapatom OP cuccokat, hogy legyen nekem a trappekhez. Viszont már többen is tippeltek arról, hogy ki lehet az, aki duplikál, és én arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha szimplán elmondanám. Még több okot adna arra, hogy támadjanak, és oda tudnám csalogatni őket, ahol a csapda van. Szevasztok szervertagok! Ma azért hívtalak el, hiszen volt egy olyan pletyka, hogy van egy csapat, aki dúpol a szerveren. És ma azért hívtalak el titeket, hogy elmondjam, hogy kik ezek az emberek. És most már ugye eleget izgattalak szerintem titeket, de annyit mondok, hogy itt van közöttünk az az egy ember, meg jó magam, aki dúpolt ezeket az itemeket. Szóval az nem jó. Azt Pali. Hallod? Darius, ezt a biztosítottad? Ja. Hát jó, mondjuk ma fel. Hogy nem volt még? Én vagyok a Darius. Ez mi volt? Az meg. Az igen, is. Ó, hát itt olyan compact trap lesz. Jó, te kárt! Nem, meg volt, megveszed. Na, geci. Jaj! De ki? Ajaj! Bazé. Jó. Ja. Ez a baj. Minden Most vagy nincs, vagy meg... Csiga, vigyázz! Várjál meg. Kurvára alatt. Ott vannak kártok. De sok... Istenem. Space. Ja nem. tényleg. Tesó. Tényleg? A ability méri a 4 HP alapon, menj Kevin. Csak nincs ability-m. Nincsen gesztő. Azért mert szévet. Boys. Nincsen. Hallod Kevin, beszélj az akváriumból. De tényleg amúgy. Jó, nem, most nem annyira durva, mint Zolin volt, de picit azért hallatszik. Olyan be se tudom menni a kajámat. Az a kedvenc. Darius nagyon life-save módokat. De tényleg úgy a Bence velünk van. Nincs rajta fire ez. Nem veled. Srácok, ha idejöttök, felrobban minden! Kevinékkel. Ha idejöttök, felrobban minden. Akkor Elő- lövöldözni. Egyébként csak mondom, hogy előbb ott ástam alatta. Hát akkor Onnan már robbanjon! kiszállt. Akkor robban. Csiga, vigyázz! Én vigyázok. Tényleg annak ki lett szedve minden. Halljátok, valaki rakjon már le idejet. Ez a siralmas veszteség után visszamentem a helyszínre, és amikor már azt hittem, hogy esély sincs arra, hogy működni fog, valaki beaktiválta. Bence volt az. Ő volt az, aki a szerver kezdete óta keresi a dupereket, és én azzal, hogy elrontottam a trappet, adtam neki 3 ingyen killt. Viszont az a legfontosabb, hogy a robbanásba a mész is elpusztult. A csapatomnak vége ez volt a terve, hiszen Resistance már ezelőtt számtalanszor kicseszett velünk. Úgyhogy ezzel elértem az egyik célomat a szerveren. Viszont kérdezheted, hogy milyen képességekről beszélek a harc közben. Én most a Pulse SMP-n játszok, ahol mindenki egy random erő közül kap egyet, és pontokért kapsz csomó menő effektet. Viszont én nekem nem telik ilyenekre, szóval ez azt jelenti, hogy fel kell iratkozz.
Az egyik barátommal Imperöttel egy feliratkozó versenyen vagyok 3000 feliratkozóig, és jelenleg le vagyok maradva így nagyon. Szóval légy iratkozz fel, na vissza a videóhoz. Ezután építettem még több trappet spawn köré, hogy bármilyen szituációban legyen valami meglepi, és nem sokkal rá el is jött az alkalom. Még a mai napig nem tudom miért, de ott hülyéskedett mindenki spawnon, és gondoltam, hogy elkezdek futni. Hát, nagy hiba valaki számára. Szenó, ne. Szenó, állj már le. Hülye! Viszont a boldogság nem tartott sokáig, hiszen idegesen visszatért a csapattársával kicsit később. Ja de, megöllek, azt ennyi. Ki Gyere, mínusz 128, mínusz 128 Pali, most 1v1-ezünk már, hogyha már belőltél a Biztos. trappemnek. Nem vett fel semmit. Köszi. Azért mondom, nem vettem föl semmit, csak... Halt kaptam Benci-től egy full Rajtad, setet. hogy eszmélytem, haver! Hát most már van új szettet, tehát mi a baj? Just let me go, bro. And ain't that deep. Nem. Shield lesz-e sem pézik a csávó. Van. Mínusz 60, mínusz 1. Akkor ne... Felét futunk. Ásle, ott ásle, ott ásle. De Xeno! Halló! Igen. Mi kell vissza? Visszaadom, Pali, csak hagyjál már. David, ne legyél már hülye. Meg tudjuk ezt beszélni. Nagyon lakkolod a... Ez bullshit. Hát meghaltam, de GG, I guess. Hát nyilván már 2v1-ezre vagyok. Jó, de megyek segíteni. Hát nem, ne gyere. Van nálam poti. Jó, GG, I. Viszont már volt egy elég jó mennyiségű cuccom, amit bezsebeltem a trappekből, úgyhogy pár napig leléptem. És amit nem tudtam, hogy eközben mindenki a legnagyobb szerverharcára készül, az Endfightra. Itt mindenki a sárkány tojásra és az Endlootra fog menni, szóval ez azt jelenti, hogy mindenki ott lesz. És egy kis gondolkodás után rájöttem, hogy egy trap tökéletes lenne az Endbe, hiszen nem gondolna rá senki, hogy hirtelen felhúznak oda egy trappet. Szóval neki is láttam, hogy milyen trappet építsek, de közben rájöttem, hogy rohadtul nincs kedvem lemaradni mindenről, szóval inkább csinálok szimplán egy bum-bum trappet. Annyi a lényeg, hogyha ezt a blokkot kiütöm, minden felrobban körülöttem, szóval ennek biztos működnie kell. És hogy nagyobbra tegyem a lécet, hogyha ez a trap nem sikerül, akkor felhagyok a trappeléssel. Videó szemszögből nem látni, de minden ölés között minimum egy hét eltelt, és nagyon sok ideje csinálom ezt a videót. Szóval ha ez nem sikerül, akkor semmi se fog. És eljött az Endfight napja, és előtte elhívtam Bencét beszélni. Várj, mennyi az idő most? Ja, 2 órán belül Endfight. Igen. És te egyedül vagy. Hát így igen, ez így adódott most már. Ja. Sajnos. Na az a helyzet, hogy nekem sem egyik teammétem se. És... nem tudom, te elég nagy ilyen mastermind vagy, meg én is szerintem. Elég jól kijönnénk egymással egy csapatba. Amúgy. Ja, meg amúgy... Elgondolkozok rajta. Ja. Mi lenne, hogyha 2 óra múlva
együtt mennénk Endfightra, és akkor... Előnyösebb lenne egyébként sokkal. Ja. Hát nem tudom, nekem most van gírem egyébként, csak nem akartam elővenni. Jó, hát nem is baj. Egy hosszú duma után beállt hozzánk, és így egy emberrel több lesz a mi oldalunkon. Tudom, hogy ő akarta tönkretenni a tervem, de most itt vagyunk a jelenben. Gyere, hagyj potizzak én! Jó, én átmentem. Elnéztettél. Jó, nem baj. Jó, nem baj, te hozzá csak fixelek, ezen nem éri meg idegeskedni. Csak üssem ki ezt a Ebből az kulaszt lesz, blokkot. Mindegy. Jó, nem baj. Ezek már rögtön föl van a baszod azt, hogy mi jöttük vissza? Mi? Csak fixelek, nem ér annyit. Nem érnek annyit ezek a fixelek. Csak kiütöm még egy blokkot kézzel, visszamegyek a lootomért, mert biztos, hogy hagypatok valamit. Jó, nem baj, ez a volt. Ez van, tehát tudtam, tehát én gondoltam, hogy veszíteni fogunk, mert nyilván többen voltak. 8v2. Azért számolni tudok. De kikkel harcolnak egyáltalán, geci? Azok most kik? Jó. Ott az egész lootom, geci. Túlélték a trappet. Túlélte valahogy a csávó a 60 kártot. Rezibe segítesz, légy, Rezi. De nem. Nagyon szar vagyok. Amúgy. Valahogy túlélték a trappemet, és ez azt jelenti, hogy fel kell adnom a próbálkozást. Viszont amit eddig nektek nem mondtam el, az az, hogy végig hazudtam Bencének, és nektek is. Nem tudom, hogy ezt mennyire vágod, de amúgy rohadtul nem dúpoltam semmit. Ez érdekes. Végig az volt a célom, hogy mindenkit manipuláljak arra, hogy együtt dolgozzanak. De miközben próbálkoztam, saját magamat roncsoltam bele. De hogy a nap végén mit gondolnak rólam a szerveren, az egy másik videó témája.